24 éves korom óta foglalkozom kozmetikával. Jóga tanár is vagyok, ezért az életmód nagyon-nagyon fontos, és mivel már ezt hoztam Ilcsi nénitől is, ezért teljesen egyértelmű, hogy az életmód és az Ilcsi az mint egy kis elegy. Aknéim voltak. Még akkor is pattanásos volt, amikor fogamzásgátló tablettát szedtem, de amikor ezt abba hagytam, akkor pláne nagyon felborult az egész rendszer. Fiatal voltam, amikor Zitát megkerestem, és akkor egy problémás bőrrel jártam hozzá, ami aztán elmúlt, és az évek során más problémáim kezdtek kialakulni. Szerintem már ilyen fél-egy év után bőven lehetett látni a javulást. Nem vagyok az a típus, aki szeret válogatni a boltnak a polcain. Nekem az egy nagyon jó érzés, hogy megbízhatom abban, hogy Zita követi a változásokat, és mindig azt ajánlja, ami szerinte jó. Az ajtóban, amikor megjelennek, már alig várják, hogy vízszintesbe kerüljenek, és 2 óra úgy teljen el, hogy pihen, és jól érzi magát, és finomabbnál finomabb illatok járják körül. 5-6 évig szedtem fogamzásgátló tablettát, ami után a fejem eléggé furcsán nézett ki, tele volt ragyával, kipattogzott, gyulladásos volt, és akkor megismerkedtem az Zitával. Neki éppen a személyisége miatt jöttem el, igazából annyira nem volt igényem a kozmetikára, mert úgy gondoltam, hogy ez egy olyan luxus, amit én nem feltétlenül szeretném magamnak megengedni. De megismertem az Zitát, úgyhogy mondom, tudod mit, Zita, elmegyek hozzád. És hát azóta folyamatosan járok. Anyagilag mondjuk nem egy nagyon nagy dolog, tehát igazából nem emiatt, hanem annyi minden másra is lehet költeni, mint hogy most ilyen kozmetikával, vagy nem tudom, kicsit ilyen urizálásnak tűn nekem így. De azóta meg épp, hogy igénylem, és épp, hogy erre fordítok anyagiakban, meg időben is így többet. Mindig annyi energiát ad, meg utána nem nagyon jó, tényleg mindig jó. Az a tapasztalatom, hogy aki egyszer kipróbálta, eljött, elvarázsolta az Ilcsi világa, az nagyon tudatosan vásárolja termékeket, és tudatosan jár a Ilcsi kozmetikába.